egy személyes terméktapasztalatot szeretnék veletek megosztani. Jánboni Hegedűs Erika vagyok, és 2017 óta foglalkozom egészségmegőrzéssel, prevencióval. A minap jutott eszembe, hogy a 30-as, 40-es éveimben én egyfolytában beteg voltam. Pedagógus vagyok, iskolában dolgozom, és hát az iskolai környezetben, ha jöttek a járványok, a megbetegedések, akkor szinte borítékolható volt, hogy én is elkapom, el is kaptam, és általában elég hosszú ideig tartott a felépülés. Mire felépültem, jött az újabb járvány vagy betegség, és akkor én is beleestem, mindig elkaptam. Aztán menet közben, pont a 40-es éveim elején kialakult egy szívérendszeri betegség nálam, és emiatt elkezdtem fogyasztani ezt a 3 terméket. A Ganoderma 2 készítményét és a spirulinát. Bő másfél év alatt az alapbetegségemet egész szépen helyrehozta, kezelte ez a 3 termék, és azt vettem észre, hogy az elmúlt 3 évben én nem voltam beteg. Az iskolában jöttek-mentek a járványok, most is olyan influenza járvány tombol, hogy a fal adja a másikat. Kollégák betegek, gyerekek betegek, amikor azt hiszik, hogy felépültek, visszaesnek. Én meg elégedetten konstatáltam, hogy nem vagyok beteg, nem kaptam el. Bízom benne, hogy nem is fogom elkapni, de én ezt annak veszem be, annak tudom be, hogy ez a 3 termék, ezek a gyógybombák olyan állapotba juttatták az immunrendszeremet, hogy képes megvédeni a vírusokkal szemben a szervezetemet. Szóval arra gondoltam, hogy igen, fizetni kell, áldozni kell az egészségünkre, de megéri, hiszen hosszú távon az egészségünkbe fektetett pénz a legjobb üzlet. Ti mit gondoltok? Írjátok meg kommentben.